Jobban reagálunk egy régi Free Fire-ös videóra, és VS mostanira, úgyhogy szerintem kezdjük is el. Itt van velem David. Hát. Igen, sziasztok. Ott van, ott a shotgun, és akkor ezzel lövök? Milyen amúgy az izék Igen, ezzel lövök, jó van. Sotén már van, lövés gyerekek. gomb, És hova kell felugrás. menni? Rákattintok. Fú, olyan szinte élem ezt a játékot, holy hell! Ez a PS1-es grafika, még vissza is adja egy kicsit ezt a játék élményt. Jó, egy kicsit gyorsabban futok, hogyha nincs nálam fegyver. Ó, figyeld, sisak! Sisak, meg foregrip. És hogy tudom megnézni az itemet? Level 1-ig Jaj, kiírta. rá tudok kattintani, nem? És akkor ezek vannak nálam. Aha, és erre rá tudom húzni. Rá tudtam húzni. Na, nagyon király vagyok. És hogy tudom itt a jó, oké, jó, hát még rá kell jönnöm, srácok, hát... Na, hoppá, táska! Hoppá, táska, erről van szó. Hallod? Nyerni fogok, már érzem. Jó, mondjuk egy shotgun helyett még keresni kéne valami normális fegyvert. Mondjuk egy pisztolyt. Nem, kétszeres scope az jól jön. Ez meg pisztolyhoz. Nem pisztoly nekem. Nekem kérlek szépen, mit találtam? SKS! Jó, gyerekek, győztem. SKS-et győztem. First time. First time. Nem lehet rátenni. Szerintem. Ne szívassál már, meg akkor ráteszem ezt. Úgy van. Ez az! SKS! És hogy tudok célozni? Ja, így. Figyelj, így tudok célozni. Hallod? Rá kell kattintanom mindenre külön. Nagyon durva. Hallod? Egy killt mindenképpen szereznem kell. Na, olyan Killt open the map. Na, itt vagyunk. Na, drop! Jó van, gyertek! 10 ember! 10 ember, és nagyon durva, és még senkivel nem találkoztam. Hát ezt végül senkivel nem találkoztam. Nagyon durva ez a kör. És uraim, itt vagyok, top 10 szituációban. Telefonos PUBG. Telefonos PUBG-vel, érted? Top 10 szituáció, nézd meg, azt nézd meg, figyeld. Azt nézd meg. Top 10 szituáció. Hopp, hozza a dropot, vagy mi az? Ott milyen jól meg van csinálva, még egy drop. Jön ám a drop. Oké, jó van, be kell mennem a körbe. 1 perc múlva, sprintelj! Miért nem sprintem? Én nyomom, de nem, csak itt táncol. Oké, kör, gyere. Tudom, hogy itt vagytok valahol. Oh, Jesus, ne, red zone-ban vagyok. Ne puszild a falat, menjél már! Miért oda megyek? Miért oldalra megyek? Egyenesen menjél. Oké, már csak 8-an vagyunk. Már csak 8-an, és a red zone-ban vagyok. Nem haltok meg. Isten, ne vigyél magaddal! Over megkérni, persze, game érted, én tolom a legjobban. Kempel, oda megyek fel. Az a ház lesz az enyém. Ez az, megint jön a következő. Jó van, persze. Csak nyugodtan. Péter! Jön a drop. Már egy dropot is szereztem. Legjobb kör. Nem ronthatom el. 4 ember. 4-en élnek. Ezért rajta kívül 3. 4-en. Amúgy az a baj, hogy többet beszél, mint játszik. Hát igen. Engem is elment vele együtt, de nem baj, nem számít, érted? Nem érdekel. Elképesztő volt. Yes! Tök jó, még mindig nincsen semmi, de vagy a kettes. Nézd meg, hogy egy killt azért szereze. Oké. És akkor a muszet azt a shotgunra is tudom húzni. Jó, kill, korrekt, ez az, jó van. Jó van, kér egy táska. Mindegy, összegezve, a gombok kicsit furcsák, meg minden. Szerinted amúgy jó volt a régi Free Fire? Hát... Nekem nem annyira tetszett. Hát amúgy... Na mindegy, ugorjunk a következőre, és nézzük meg azt, hogy milyen a mostani. Na itt is vagyunk, úgyhogy szerintem akkor kezdjük is el. Akarja eltenni. Nagyon sok minden változott, nagyobbak lett a gombok, be lettek közvetve, szinte állítani. Na mindegy. Láttam.
vannak. Nem tudom. Nem menj ide. Le fogunk szedni. Maradj ott, maradj ott. Leszettek. Most én választok, srácok. Egy ilyen. Akkor egy ilyen. Szép, nagyon. Oké. Jó az így nekem. Leszettek engem. Töltsem úgy HP-t, felezd be magad. Srácok, akkor itt is vagyunk. Uni M1NO Z6V választ, tehát ezek nem a legjobbak, és ezekkel nem tudok játszani. Oké, le is lőttek. Falasz. Fú, de mindig elront. Elfogyunk. Számonak következik. Oké. Te menj beljebb, mert le fogják lőni a lábadat. Bejöttem. Oké. Szerintem a másik is erről fog jönni. Jönnik a másik oldalról. Oh. Ja! Oké. Az győzünk el. Oké. Na már. Ezek jók amúgy.